Sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Leskó Gergő vagyok, a Mátra Agro Kft. Robotfűnyíró specialistája. Jelenleg egy focipályán vagyunk, ami közel 8500 négyzetméter. A megrendelő részéről jött egy megkeresés, mely egy közel 8500 négyzetméteres focipályának a robotizált fűnyírásáról szólt. Azonban volt némi kételkedés, fogja ezt tudni kezelni, illetve hogyha igen, akkor milyen minőségben. Így egy kiszállás után kihoztam egy robotfűnyírót, átbeszéltük, hogy milyen technikai előnyei vannak, illetve fű élettani előnyei vannak egy robotizált fűnyírásnak. Majd ezt követően jött egy demo telepítés, amely magába foglal egy 2 hetes tesztidőszakot. Ennek a keretein belül én kihoztam ide a gépet, és már közel egy hete működik. Eléggé pozitív visszajelzéseket kaptunk. Sziasztok, Gulyás Olivér vagyok, a Lőrinci VSC infrastruktúra felelőse. Hogy jött a gondolat, hogy robotfűnyíró nyírja a pályát? Én régóta gondolkoztam azon, hogy lehetne ezt a vágási problémát megoldani, mert sajnos a személyi erő egy önkormányzatnál nem mindig áll rendelkezésre. Egyébként pont most a legaktuálisabb, mert itt a 4 napos ünnep előttünk, és a holnapi naptól matchdömping kezdődik a labdarúgó pályánkon, 4 mérkőzés is megrendezésre kerül, és amennyire az idő engedi, locsoljuk, illetve a meleg húzza is a füvet, így valószínű, hogy vasárnapra már eléggé magas lenne a fűnek a magassága, ez miatt gondoltuk azt, hogy most már kellene egy olyan eszközt is alkalmazni itt a sportpályán, ami segít nekünk ezeket a problémákat leküzdeni. Korábban hogyan oldották meg a fűnyírást, és milyen nehézségekkel járt? Korábban ugye említettem azt is, hogy az önkormányzat alkalmaz itt a település részen egy úriembert, aki igazából egy elég nagy területet lát el egyedül, ehhez hozzátartozik ugye a sportpályának a karbantartása. Nyári időszakban heti 2 alkalommal van vágva a fű itt a létesítményben. Van 2 ráülős fűnyírónk, általában a nagyobb gépet szoktuk dolgoztatni, annak szebb a vágási képe, de össze nem hasonlítható egyébként, amit most látunk a robottal. Miért épp Gergőt választottad a telepítésre? Nagyon jó kérdés. Jelenlegi munkahelyem az NDS Green Kft. Áll kapcsolatban régóta a Mátra Agro Kft.-vel, és ezen keresztül jött az ajánlás, hogy próbáljuk ki őket. Hogyan zajlott maga a telepítés, és mennyire volt gördülékeny a folyamat? Meglepő volt, kicsit problémásabbra vagy hosszabbra számítottam. Igazából szerintem a Gergőnek a profi hozzáállása miatt elég rövid idő alatt sikerült telepíteni a gépet. Volt egy-két problémánk itt a dokkolónak az áramellátásával, azt is megoldottuk rövid időn belül, úgyhogy szerintem maximum egy 1,5 órát vett igénybe, mire az egész térképet fel is vette a Gergő. És a legmeglepőbb dolog az volt, hogy kézzel irányította végig a robotot a pályán. És mennyire vagy elégedett a telepítéssel? Hát teljes mértékben probléma nem adódott azóta. Telepítés után volt-e példa arra, hogy módosítani kellett a nyírási térképen, és ha igen, egyszerű volt, hogy zajlott? Egyszer volt ugye, hogy telefonos segítséget kértem a Gergőtől, fölvettünk még plusz zónákat a pályán belül, a kapu előtti területeket, ami kicsit sarasabbak. Nagyjából 3 perc alatt sikerült megoldani ezt a problémát is telefonon keresztül. Milyen gyakorisággal dolgozik a robot, és hogyan illeszkedik a pálya használatához? Ez kicsit összetettebb feladat volt összerakni, mert ugye említettem, hogy matchdömping is van, és ugye elég sok utánpótlás csapat és a felnőtt csapat is edz. Minden nap van edzés a pályán délután 4 órától vagy este 6 vagy este 8 óráig, illetve hogy a locsolási időt is bele kellett venni. De most jelenleg úgy néz ki a robotnak a munkaideje, hogy éjféltől dolgozik reggel 5-ig, és délelőtt 9-től dolgozik délután 3-ig, a maradék ablakban locsoljuk meg a pályát, illetve hogy marad ideje egy kis szikkadásra is. Mennyire pontos a gép a sávokban? Tényleg centiméteres pontossággal dolgozik? Igen, tényleg centiméter pontossággal dolgozik. A fűnek ellenálló képességét szerintem magasan emelni fogja, főleg abban az időszakban majd, mikor igazából lesz meleg is, meg lesz ideje növekedni is. Engem ezt mondom elsőre is lenyűgözött, aztán most így 1 hét távlatában kimagasló egyébként az, amit mutat nekünk a robot. Milyen most a pálya állapota a robotfűnyíró használata óta? Pálya állapota sajnos az időjárás miatt nem a legjobb, illetve a magas terhelés miatt, de a fű az viszont szerintem már most sokkal hálásabb, mert hogy röviden tudjuk tartani. Mit tapasztaltak a játékosok, edzők, észrevehető-e, hogy mindig ideális állapotban van a fű? Beszéltem hétfő este a felnőtt csapat edzőjével, ugye ők azok, akik a leginkább pályaigényesek, és hogy a pálya minőségét szem előtt tartják. Azt mondták, hogy ebben az időszakban még nem volt ilyen jó minőségű a pálya. Sokkal látványosabb a játék, sokkal gördülékenyebb a labda a pályán. Örülök annak, hogy tudom azt a vágási magasságot mondjuk milliméterre pontosan állítani, amit ugye elvárt lenne itt egy focipályánál, és ez most már meg is látszik a pályán, hogy 1 hete napi szinten van vágva a fű. Mennyire egyszerű a robot kezelése a mindennapokban? Azt tudom mondani, hogy szerintem pofon egyszerű, mert aki kicsit is benne van itt a digitális világban, meg a robotoknak a világába, egy alkalmazást kellett hozzá letölteni, egy regisztráció
konzultáció után egy gyors csatlakozás alapján meg is voltunk a robotnak a beállításait, meg nagyjából másodpercek alatt lehet állítani. Én azt gondolom, hogy még a kezdő felhasználóknak is pár perc alatt igazából elsajátítható ennek a robotnak a kezelése. Milyen gyakran kell beavatkoznod, vagy tényleg önállóan működik a rendszer? Egyet kellett beavatkoznunk. Az a tegnapi nap volt, hajnal 3-kor jelzett a telefonom, hogy a robot megállt, mert volt közben egy kijelölt területünk, ahol gyepet cseréltünk az elmúlt héten. Volt egy körbeszallagozás, a szallagot letépte a szél és a robot azt maga köré tekerte. Kijöttünk, megfordítottuk a robot szervizállásba tettük, nagyjából egy perc alatt lecedtük a feltekeredett szallagot, és utána tovább dolgozott a robot. Összességében mennyi időt és munkát spórol nektek ez a rendszer? Egy hét után nehéz ezt megállapítani, de abban biztos vagyok, hogy ha azt nézzük, ráülős fűnyírókkal a vágás, mondjuk a csúcsidőszakban, mikor sok füvet gyűjtünk össze róla, és ugye ez is egyébként egy nagy segítség a robotnak, hogy nem kell összegyűjteni a füvet, ráadásul még mulcsol is, és a tápanyag is visszakerül. Én azt gondolom, hogy heti szinten legalább egy-másfél munkanapot megspórol. Mit üzennél azoknak, akik még csak gondolkodnak a robotfűnyíró telepítésen? Hát, hogy keressék fel a Gergőt, akinek tudom ajánlani fogom ezután is, illetve, hogy tapasztalatból mondom, hogy most már minden önkormányzat, illetve hogy minden sportszervezet támogatásokat tudnak ezekre lehívni, támogatja ugye a TAO pályázat is, mi is abból próbáljuk majd megvalósítani ezt a beszerzést. Amint lehet, tegyék bele az első pályázatukba, mert tényleg az, hogy a pálya ilyen állapotban tud lenni napi szinten, illetve hogy az a emberi erőnek a megspórolása, ami most már az önkormányzatoknál és a sportszervezeteknél eléggé csökkenő, azt szerintem nem lehet pótolni semmivel, hogy itt a robot, aki tud igazából nálunk is majdnem, hogy éjjel-nappal dolgozni. Végül, hogy gondolod, megérte belevágni? Jó kérdés, szerintem igen, és bízom benne, hogy minél hamarabb nyelbe tudjuk ütni az üzletet.